Hogyha tőlem megkérdeznénk, hogy mi az a dolog, amit mindenképpen a gyerekeknél az iskolában be kellene hozni, és jelen kellene, hogy legyen a hétköznapjaikban, akkor én biztos vagyok benne, hogy az első az lenne, hogy a kreatív készségtantárgyak legyenek nagyon felhúzva az iskolába, mert elképesztően sokrétű kognitív és más képességeket is fejleszt. Szeretettel köszönünk mindenkit a harmadik adásunkban, amiben egy nagyon érdekes témáról, a kreativitásra fogunk beszélni. Nagyon sokat gondolkodtunk azon, hogy hogyan is tudnánk erről a témáról rövidebben beszélni, de rájöttünk, hogy ez lehetetlen, hiszen a kreativitás egy annyira összetett dolog, hogy a jövőben erre még biztos, hogy vissza fogunk térni, és biztosak vagyunk benne mind a ketten, hogy erről még nagyon sok adást fogunk készíteni. Be kell valljam őszintén, hogy amikor azt hallottam, hogy valaki kreatív, akkor én mindig arra gondoltam, hogy az illető ez nagyon szépen tud rajzolni, vagy valami kézzelfogható dolgot elkészíteni, egy művészeti alkotást, vagy egy designer. Tehát ehhez a tulajdonsághoz, illetve fogalomhoz én mindig egy kézzelfogható és szemmel látható dolgot kapcsoltam hozzá. És aztán Renivel egyszer arról beszélgettünk, hogy a mi munkáinkban van olyan feladat, amit szívesen csinálunk, és ugye elmeséltem neki, hogy én például a munkámban a probléma megoldás részt kifejezetten szeretem, főleg amikor ilyen összetettebb a dolog, és még ki kell logikázni, vagy pedig úgy kell megoldásokat találni, hogy az nekem egy kihívást jelent, viszont ahogy látom a folyamatnak, hogy jönnek a megoldási lépés, vagy a megoldásnak a lépései, az engem tényleg nagy örömmel és boldogsággal tölt el, és akkor Reni nekem azt mondta, hogy én egy kreatív helyzetfelismerő maki vagyok, és ekkor jöttem rá, hogy igazából én a fejemben vagyok kreatív, és nekiálltok egyre jobban kibontani ezt a témát, és akkor tényleg tudatosult bennem az, hogy a fejünkben is rengeteg kreatív dolog születik, tehát ez nem kell mindenképpen, hogy egy kézzel fogható dolog legyen. És azt gondoltuk, hogy a mai adás egy kicsit ilyen kérdezfelelek adás lesz, tehát én fogok kérdéseket feltenni Reninek, hiszen ő a személy, aki erről a témáról tényleg bőven is mélyen fog tudni mesélni, illetve nekünk hasznos tanácsokat és belátást nyújtani ebbe a témába. Én is rengeteget tanulok tőle a mai napig, hiszen Reni ugye kreatív oktatással foglalkozik, és nem én vagyok egyedül ezen a világon, aki eddig ezt a dolgot egy kétkezi tehetséghez hasonlította, és remélem, hogy nektek is nagyon sok mindent fog tudni, nektek is nagyon sok információt fog tudni adni. Ti is felismeritek azt, hogy a kreativitás az azt hiszem, hogy mindenkiben ott van. Szia, Reni, örülök, hogy itt vagy, és hogy jobban belemegyünk ebbe a témába. Tehát azt szeretném legelőször tényleg megkérdezni tőled, hogy a kreativitás az tényleg mindenkiben ott van-e, vagy erre születni kell, és ha mindenkiben ott van, akkor ezt hogyan tudjuk magunkból előhozni? Sziasztok, üdvözlök mindenkit, én is a harmadik adásunkban. Hát igen, a kreativitás az nekem nekem egy szerelem téma, és nagyon régóta foglalkozom ennek a kutatásával, megfigyelésével, és hát igazából ez is a munkám, meg a személyiségem, meg a gondolkodásom is kreatív, bár mondjuk így menet közben kiderült, hogy azért nekem ilyen harmonikus vegyes a gondolkodásom, tehát a racionalitásom is nagyon erős, tehát olyan, mintha egyensúlyban lenne a két oldal, tehát a racionalitás és a kreativitás is ugyanúgy meg tudok birkózni ezekkel az oldalakkal. Szóval egy kicsit racionális oldalról is meg fogom közelíteni, bármennyire is furcsa a kreativitást, hogy megfoghatóvá és kézzelfoghatóvá tegyem számotokra ezt az egész formát. A kreativitás, hogy mindenkié, hát persze, hogy mindenkié,
nem tudunk nem kreatívak lenni, mert ez az alapvető természetes gondolkodásunk, és ez az alapvetően a természetes személyisége az embereknek. Minden más az már egy tanult, felvett és programszerű működés. A kreativitás az onnan ered, hogy egy picit az evolúció részéről mégis elkezdenék nektek erről egy picit beszélni, csak hogy ha nem is teljesen a kályhától, de azért, hogy értem, még jobban meg tudjátok érteni az egész folyamatot. Szóval mégis honnan ered a kreativitás, mégis hogyan alakult ki az ember gondolkodásban a kreativitás. Az elmúlt 3 millió évben az embernek az agya 3-szorosára nőtt, és ez az a dolog, és ez az a lehetőség, ami lehetővé tette számunkra, hogy tőlünk intelligensebb dolgokat képesek legyünk létrehozni. Az állatok agya az nem fejlődött. Maradt ugyan ott, nekünk lett ez most nagyon leegyszerűsítve fogom mondani, azt úgy kell elképzelni, hogy van egy input, ahol bejönnek az információk, és van egy output, ahol kimegy az információ, és a kettő közötti szakasz az emberi agyban elkezdett távolodni és fejlődni, ami azt mutatja az agykutatás területében, hogy arra lettek így figyelmesek, hogy ez az a távolság, ami segít feldolgozni az információkat, és ez az, ami minket kreatívá tesz. Az állatoknak és más egyéb fajoknál ez nem történt meg, a bemenet és a kimenet között nincsen távolság, nem fejlődött ki az agyukban. Tehát ez a neurológiai, vagy ez az agyi funkció területe az, ami miatt még képesek vagyunk tőlünk intelligensebb dolgoknak a létrehozására, és ezért van az, hogy az ember már a világűrt kutatja, és nem pedig még a fálógunk és a barlangban élünk. Szóval innét indul ez az egész, tehát hogy valami oknál fogva mi emberként kaptunk egy ilyen kiváltságot. Most ez egyébként szerencsés vagy nem, azt mindenki döntse el maga, mert azért kreativitással sajnos túl messzire is tudunk lőni, és nem feltétlenül tudjuk mindig ezt jó dologra felhasználni, de én azért bízom abban, hogy akinek ez a képessége átlagon felüli, az azért a szándéka az, hogy valami értékeset és valami jót hozzon létre a világnak. Az, hogy mindenki a kreativitás, ez egyértelmű, már csak neurológiailag is. De menjünk vissza egy picit az időben, és nézzük meg a gyermekeket, a csecsemőket, ami természetes módon és teljesen egyértelműen mindenkiben jelen van a kreativitás, az nem más, mint az óvodás, tehát a csecsemőkortól egészen az iskoláskorig. Amikor látjuk a gyerekeket, amikor ők nem gondolkodnak, nem realizálnak, nincsenek múltban, nincsenek jövőben, hanem teljes mértékben a jelenben vannak. Nem a logika szerint tanulják meg a nyelvet, nem a logika szerint tanulnak meg funkciókat, kognitív dolgokat, nem a logika szerint építik fel a mindennapjaikat, hanem benne vannak a megfigyelésben. És a kreativitásnak az egyik ismérve az, hogy igazából ez egy megfigyelésen alapuló gondolkodásnak a része is. Egyébként ezt a képességet a tudományban, az orvoslásban, de minden más tudományos munkákban is felfedezhető. Tehát a kreativitás az nem csak a művészeknek a privilégiuma, vagy az alkotóknak a privilégiuma, hanem a tudományos munkának is teljes mértékben az alapja. Úgyhogy és a gyermekeknek. Tehát én nagyon sokat figyeltem a gyerkőcöket, hogy hogyan is működik, nem csak lexikálisan akartam megérteni a kreativitásnak, vagy analitikus módon megérteni a kreativitásnak a működését, hanem úgy empirikus úton is, tehát hogy megértsem azt, hogy tényleg ez hogy is zajlik bennünk. És a gyermekek, amikor elkezdik az életet, akkor ők nagyon-nagyon kreatívak. De mi felnőttek, elkezdjük őket ugye beprogramozni, és elkezdik elveszteni egy idő után fokozatosan ezt a kreatív állapotot, hiszen el kell kezdeni megfelelni, el kell kezdeni beállni a sorba, el kell kezdeni olyan dolgokat tenni, ami mondjuk nem biztos, hogy a kreativitásnak éppen kedvez. Ken Robinsonnak van egy nagyon jó kis könyve, egyébként ő egy TED előadó, és a TED.com-on nagyon sok információt
hallhattok tőle a kreativitással kapcsolatban, és ő írt egy könyvet, az a címe, hogy az iskola megöli a kreativitást, és erre próbál így választ adni, hiszen ő is nagyon sokáig, 20-30 éven keresztül kutatta az iskola és a kreativitás közötti kapcsolódást, hogy kik tanulnak jobban, meg a mentális állapotra visszavezetve, stb. Tehát egy nagyon komplex munkát hagyott maga után Ken Robinson, aki sajnos már nem él, és az ő munkásságát is így tanulmányoztam, és foglalkoztam vele, és abszolút, amiket ő megtapasztalt és leírt, az nekem már nem volt új információ, mert én ugyanazokat már megtapasztaltam, és én is ezeket figyeltem meg. Igen, amikor bekerülünk az iskolába, akkor a kreativitásunk az úgy elkezd csökkenni. Márpedig, hogyha valakinek a kreativitás egy dominánsabb személyiség és gondolkodás jegye, akkor az megfigyelhető, hogy annak a gyereknek az általános iskolai időszak az nem túl kedvező, nem túl barátságos, mert ugyanis a kreatív emberek, ők egyenlőtlenül fejlődnek, és ők leginkább ilyen 16-17 éves korban kezdenek el beérni, és akkor kezdik el a képességeiket igazán elkezdeni alkalmazni és megmutatni. Tehát, hogyha mondjuk most itt valaki ezt az adást hallgatja, és van egy olyan csemetéje, aki rá tudja ezt az információt húzni, vagy felismeri, hogy ugye a gyerekének nagyon ellene van az általános iskola, akkor ez nem azt jelenti, hogy a gyerek elromlott, vagy valami rossz van vele, vagy éppen nem jók a képességei, hanem nagy valószínűséggel ő egy fejlett kreatív személyiség, és ő neki majd egy kicsit később 16 és 18 év körül fognak beérni a tanultak, illetve beérni majd, és utolérni majd az iskolai teljesítményét. Ez velem is így volt. Én is 16-17 éves korban kezdtem el úgy abszolút bekerülni az oktatási rendszerbe, addig én csak így nem tudom, ott voltam fizikailag, de se agyilag, se testi, se lelkileg, sehogy nem tudtam ott lenni. És nagyon sok ismerősöm van, akinek a gyerkőccel szintén is ugyanez hasonló cipőben járó, mint én voltam. És mindig jönnek, hogy úristen, nem akar tanulni, semmit nem csinál, és akkor aggódnak érte, hogy mi lesz vele, úristen, mi lesz ebből a gyerekből, sehova se fogják felvenni, nem akar tanulni, egyszerűen nem érdekli az iskola, és én már mosolygok rajta, meg minden szülőt meg szeretnék nyugtatni, hogy mindenki nyugodjon meg, a gyermeket nem rossz, és nem hibás, hanem egyszerűen más a gondolkodása, és más a működése, és ő majd 16 és 18 év között fog majd beérni. És az egyik barátomnak a fia is szintén egy nagyon magas kreativitással rendelkezik, és nagyon imádom a kisrácot, nagyon jóba vagyunk, és szintén anyuka mindig, jaj, Istenem, Reni, mi lesz ezzel a sráccal, mi lesz az Érikem? Mondom, hagyjad már, 16-18 év között majd meg fog történni a váltás, és eljött a 16 év, hát még mindig nem csinál semmit, nyugi, mondom, még egy évet, akkor hagyjunk ennek a gyereknek. És a 17 éves, és akkor tavaly évben meg már úgy már, hát nem tudom, mi történt vele, de tanul, és 5-ös tanuló. Hát mondtam, mert egyszerűen megérkezett a srác oda, ahol kell lennie. Szóval, és tényleg azóta is kitűnő tanuló, és teljesen jól veszi az akadályokat, és tök csinálja. És a srác is mondta nekem, René, nem tudom hogyan, de én mindent értek. Mondom, igen, tudom milyen ez, hogy tényleg 10 pár éven keresztül ilyen fekete lyuknak érzékeled az iskolát, mert annyira nem tudsz vele kapcsolódni, egy hatalmas fekete lyuk és kérdője, aztán egyszerűen, mint hogyha egyik pillanatra a másikra kitisztul minden, és mint hogyha minden ilyen megvilágosodna, és a matekutól elkezdve minden tantárgyból egyszerűen ilyen teljesen természetesen értelmet nyer minden. Szóval sajnos ez egy ilyen folyamat a kreatív embereknél, és
de ez nem azt jelenti, hogy akik meg nagyon jól tanulnak és tudják venni az akadályt, akkor nekik az iskolai rendszerben, nekik a kreativitásuk az nincsen meg, de hogy is nem. Mindenkinek megvan a kreativitása, csak mindenkinek másképp jön elő, és mindenkiben másképp jelenik meg. Eleve ugye a jobb agyfélteke az, ami a kreatív gondolkodásért felel, a bal agyfélteke pedig a racionalitásért felel, meg a rendszerek, meg a struktúrákért felel, de hogy a jobb agyféltekével és a kreativitással ugye nem csak arról van szó, hogy elkészítünk egy képet, egy rajzot, egy művészi alkotást, egy építményt, meg stb., hanem a hétköznapi életünkben is részei a kreativitásnak, mint például az, hogy eljutunk A-ból B-be. Ez egy térlátás, ami megint egy kreatív folyamat. Tehát az, hogy te el tudsz jutni A-ból B-be, az már azt jelenti, hogy te kreatív. Neked működik a kreatív gondolkodásod, hiszen a kreatív gondolkodáshoz kapcsolódik a térlátás is. És ezek is ilyen kis apró dolgok, amire az emberek így nem gondolnak, hogy a hétköznapokban egyébként, ha nem is tudatosan, de működik a kreativitásod neked is. És ennek nagyon-nagyon sok rétege van, és ennek is vannak szintjei. És mi most igyekszünk a mai adásban tényleg ilyen használható, informatív gondolatokat átadni, amit ugye hétköznapokban tudtok majd használni, de aztán majd én elkezdem ezt kibontani, mert ennek van egy nagyon-nagyon magas szintű része is, ami nekem abszolút így a kedvenc témám. Majd fogunk beszélni arról is, hogy a tudósok, Leonardo és egyéb ilyen hatalmas művészek, alkotók, ők honnan szerezhették az információkat, hogyan alkottak ők ekkorát a világnak, és mi az egyéni kis életünkben hogyan tudunk, ha nem is világszínvonalú, de egyébként ekkorát alkotni majd a kreativitás által, és hogy ez egy milyen energia, és mi minden kell hozzá. Szóval ebbe is bele fogunk majd a későbbiekben, szerintem majd pár hét múlva, vagy egy pár hónap múlva majd menni ebbe a témában, de hogy most tényleg az a cél, hogy igazából a gyerekekre, illetve a hétköznapokra tudjátok ezt majd felhasználni. Szóval a hétköznapi életünkben is nagyon-nagyon jelen van a kreativitás, nem tudnátok nem kreatívak lenni. Nagyon érdekes egyébként, amit mondtál, Réka, hogy most jelent meg számodra az információ, hogy nem csak az a kreatív, aki alkot, hanem az is, aki szellemi munkát végez. Én körülbelül 10 évvel ezelőtt, amikor megkérdeztem az embereket arról, hogy nektek mit jelent a kreativitás, és mi a kreativitás, akkor 10-ből 8 ember még nem tudott erre válaszolni, vagy tényleg vagy azt válaszolta, amit te is gondoltál, hogy ez kézzel készített forma alkotás, és nem pedig nincs benne más. És most egy évvel ezelőtt tartottam egy workshopot így a kreativitással kapcsolatban, és ott is ez volt az első indító kérdésem, hogy kinek mit jelent a kreativitás, és mit gondoltuk, hogy mi a kreativitás, és már meglepődtem a válaszokon, meg képzeld el, hogy azért már elég sokan képbe voltak a kreativitással kapcsolatban, úgyhogy ez azért elkezdett változni és fejlődni ebbe a világunkba, de még igen, nagyon sokan vannak, akik ez így blokkolva van számukra, vagy éppen nincs megfelelő információ a térben. De látjuk is, hogy egyébként kis hazánkban, Magyarországon is nagyon beindult a kreatív világ, és egyre több a tehetség, és egyre több az, aki megmutatja magát, és képes alkotni akár maradandót is. Szóval én azt gondolom, hogy változik ennek a tendenciája. Hogyha tőlem megkérdeznénk, hogy mi az a dolog, amit mindenképpen a gyerekeknél az iskolában be kellene hozni, és jelen kellene, hogy legyen a hétköznapjaikban, akkor én biztos vagyok benne, hogy az első az lenne, hogy a kreatív készségtantárgyak legyenek nagyon felhúzva az iskolába, mert elképesztően sokrétű kognitív és más képességeket is fejleszt, azon kívül, hogy mondjuk valaki képessé válik alkotni, elképesztően sok mindent hoz maga után. Nem csak arról lesz szó, hogy valaki kreatívabbá vál, erősebbek lesznek, jobbak lesznek az önkifejezései, biztonságosabban fogja magabiztosabban fogja önmagát érvényesíteni, hanem minden más területre is kihat. Jobbak lesznek a matekhoz, a reál tantárgyakhoz való viszonya is,
és biztos vagyok benne, hogy ha ezt az egy dolgot bemelli az oktatási rendszer a hétköznapokban a gyerekeknek, akkor biztos vagyok benne, hogy mentálisan is, és egyéb más kompetenciákban is sokkal-sokkal jobb eredményeket érhetnénk el. Hogy hogyan lehetne ezeket a hétköznapokban fejleszteni? 2 dolgot most így gyorsan így be is hozok nektek, hogyha már ez is így kérdés volt, itt már az első első kérdésben. Az első az, hogy időközönként más szokásokat kezdjetek el kialakítani. Tehát menjetek el mondjuk más útvonalon dolgozni, keresetek egy másik útvonalat. Ha minden nap ugyanazt csinálod, akkor már ez átmegy egy ilyen megszokott dologba az agyadnak, és nem fejlődik általa így a kreativitásod. Viszont, ha csak annyit csinálsz, hogy keresel egy másik útvonalat a munkádba, akkor már azzal fog fejlődni a kreativitásod. Vagy, ez az egyik, a másik pedig, hogyha például jobbkezes vagy, és elkezdesz balkézzel egy kicsit tevékenykedni, és minden nap beleviszed az életedbe, hogy mondjuk balkézzel megfogod az ajtókilincset, és azzal nyitod ki az ajtót, vagy balkézzel megkevered az ételt, már akkor is fejlődik a kreativitásod, plusz a memóriád. Úgyhogy ilyen kis apró dolgokkal, a hétköznapokkal már tudunk a kreativitásunkhoz hozzájárulni. Hát azt hiszem, hogy most sok mindenkit, sok anyukát megnyugtattál, többek között az enyémet is, hogy nem biztos, hogy én voltam lusta, vagy nem mondanám azt, hogy buta az iskolához, hanem csak nem érdekelt egyszerűen, mert tényleg annyira be voltunk, hogy így visszagondolok, be voltunk szabályozva, korlátozva, hogy ezt kell tanulni, azt kell tanulni ilyen módszerrel, és nem volt semmilyen választási lehetőség. Sőt, emlékszem, még nekem azt is mondták, hogy hát nem vagyok olyan jó tanuló, hogy még egy második nyelvet is tanulhassak. Úgyhogy tényleg azért sokszor vagyunk akadályozva az iskolába, és tényleg az, hogy ezeket a gyermeki fantáziavilágot, amit esetleg még óvodában megtartunk, azt tényleg így az iskolába térve elveszítjük, és tényleg bekerülünk ilyen kis skatujákba. Úgyhogy szerintem most itt nagyon sok anyukád, illetve szülőt meg tudtál nyugtatni ezzel. Hát remélem. Tehát akkor ugye ezt most megtudtuk, hogy tényleg a kreativitás az mindenkiben ott van, sajnos egy idő után elveszik belőlünk, viszont vannak módszerek, amivel, hogyha már felnőttekről beszélünk, illetve felnőtt korban vagyunk, amivel vissza lehet őket hozni. Ugye erről is mondtál már pár példát, nem tudom, menjünk esetleg egy másik útvonalon, jobb kézzel, bal kézzel próbáljuk meg felváltva végezni a dolgokat, és az, hogy mennyi idő az, amíg újra elő tudjuk magunkból hozni ezt a kreativitást. Milyen intenzíven és milyen időközönként érdemes ezzel foglalkozni, vagy fejleszteni magunkban, hogy tényleg, hogy könnyedén be tudjuk építeni újra a hétköznapjainkba. Oké, ez egy nagyon jó kérdés. A kreativitás ez egy folyamat. Tehát annak nincsen vége. Tehát sose fogsz megérkezni abban, hogy te teljesen elérted a kreatívnek a csúcsát, de a kreativitás az végtelen. Tehát annak nem lesz sose vége. Úgyhogy erre nem tudok erre egy ilyen exakt választ adni, hogy na most akkor napi 5 perc ezt csinálod, és akkor te már kreatív leszel. Ugyanis, ahogy mondtam is az előző bevezetőmben, vagy a mondataimban már hogy kihangsúlyoztam, hogy ez egy nagyon mély téma, és hogy tényleg ennek sosincs vége. Úgyhogy erre nem egy ilyen sprintre kell gondolni, hanem egy ilyen életen áttartó folyamatként kell gondolni. De az, hogy a hétköznapokban mennyi időre lenne szükség ahhoz, hogy az embereknek a kreativitása elkezdjen egy kicsit beindulni, az ugye megint egyénfüggő. Nagyon-nagyon fontos megfigyelni azt, hogy hiába neurológiailag, meg sejtszinten, szervrendszer szinten minden egyes ember ugyanúgy van felépülve, de mégis nagyon sok mindenben különbözünk, és ebben is különbözünk, hogy kinek mennyire gyors a kreatív felfogása, illetve mennyire tudja ezt az életébe, a hétköznapokba beiktatni. Ugye ez is a kérdés, hogy az idő. Tehát az embereknek a legkevésbé van arra ideje, hogy ilyen dolgokkal foglalkozzon sajnos.
És az lenne ugye a legjobb, hogyha az életünknek, a napjainknak mondjuk legalább a 30-40%-et, vagy 50%-et milyen jó lenne, ha azzal tölthetnénk, ami nekünk kényelmes, ami örömteljes, amivel nagyon szívesen foglalkoznak a hétköznapokban az emberek, hiszen maga a munkájuk az embereknek 70%-ban, 80%-ban nem mindenkinek kreatív, ő megy a munkahelyre 8-tól 5-ig letudja a dolgát, megmondják neki, hogy mit csináljon, az szépen elvégzi, hazamegy, és akkor megfőzi a vacsorát. Tehát van egy ilyen nagyon egy nagyon ilyen rutinszerű életvitele, és ebből kellene beleépíteni ugye a hétköznapokban minden nap akár egy fél óra, egy órás kreatív tevékenységet, amivel elkezdhet kibontódni az ő valódi képességei. Ugyanis a képességeink azoknak nagy részét a kreatív agyunk hozza be, és nem pedig a tanult dolgok. Mert az, ami már meg van tanulva, az már lefixál minket, és az lekorlátozza a mi képességeinket. A kreativitás az, ami megismerteti az emberekkel egyéni szinten, hogy ők valójában mik az ő képességei, mi az ő zsenialitása, és mi az, amivel neki igazán jól lenne foglalkozni. És én ugye ezzel is foglalkozom, hogy segítek az embereknek megtalálni az ő egyéni zsenialitásukat és képességeiket, hogy aztán ők az életükben azt a pályát, azt a hivatást, azt a munkát, azokat a kompetenciáikat, amik ők bennük tehetségként ott van, ki tudják bontani magukban, és aztán egy sokkal önazonosabb és szabadabb életet tudjanak majd élni. És ez is nagyon-nagyon lényeges, hogy ezek a dolgokat nem kellene várnunk egyébként 50-60 meg 40 éves korig, hanem ezt már tudatosan lehet építeni az általános iskolától kezdve, de tudom, a oktatási rendszer ez megint nem teszi lehetővé ugye ezeket a folyamatokat. Úgyhogy én nem tudok ilyen teljesen ilyen fix választ adni, hogy ha ezt és ezt csinálod, akkor ez innentől kezdve neked ez így tök szuperul fog menni, mert mindenkinek egyéni a gondolkodása, egyéni a működése, az ideje, az élethelyzete, nagyon-nagyon sok mindentől függ. De apró dolgokkal, amiket az előbb is elmondtam, ezekkel már így lehet egy picit feszegetni a kreatív területeket. Tehát akkor ez is leginkább egy ilyen belső munka, és tényleg annyit kapok vissza, mint amennyit magam beleteszek. Pontosan. Ez így van. Hogyha már kimondtad a kontroll szót az előbb, hogy kontrolláljuk magunkat, azért érdekelne, hogy itt a kreativitás terén is vannak-e bizonyos szabályok, vagy pedig itt tényleg a fantázia, a szabad gondolkodás, a szabad áramlás, ami releváns. Az utóbbi, az egy magas szintű kreativitás, én ezt úgy neveztem, hogy kreatív intelligencia, tehát az a fajta intelligencia, amikor nem a tanult elménk, és nem a kontroll alatti elménk, a rendszer alatti elménk által jönnek az impulzusok, nem az információk, az intuíciók, hanem ki is mondtam, hanem ez nem más, mint az intuíció, és ez a fajta gondolkodás, egy magasabb szintű gondolkodás az embernek, ami ugye egy fejlődési folyamat, ami nem egyik napról a másikra alakul ki, hanem szintén tanulható, megfejleszthető, bár azt is látom, hogy hogy vannak olyan emberek, akiknek ennek megvan a plafonja, és nem mindenki fogja elérni ezt a fajta magas szintet, mert egyszerűen neki nem ez a feladata, vagy nem ez a gondolkodásmóda megfelelő, vagy nem ebben tud ő komfortosan működni az életében, hiszen a realitásra is nagyon is nagy szükség van. Tehát van a kreatív intelligencia, amit majd egyszer ki fogunk bontani egy másik adásban, hogy ez honnan ered, hogyan tudjuk fejleszteni, és milyen eszközökkel tudjuk ezt magunkban integrálni. Ez az intuíció, a fantázia, és ebben végtelen térben tudunk megjelenni, ez a jelenléthez kapcsolódik leginkább, és akkor a kérdés az, hogy kell-e hozzá struktúra, meg van-e benne kontroll. Én azt tapasztalom, és azt figyelem, hogy a kettő együtt tud nagyon jól működni. Tehát hiába van nekem egy jó fantáziám, hiába van nekem egy jó ötletem, hiába jön nekem egy nagyon jó elképzelésem, gondolatom. Ha én azt nem tudom anyagba ültetni, ha én azt nem tudom struktúrába hozni, akkor az egész nem ér semmit. Ugyanis ennek a 3-dimenziós világnak, itt a fizikai világnak van egy törvénye, a cselekvés és az idő.
És mind a kettő szükséges ahhoz, hogy megvalósuljanak a dolgaink itt a fizikai világban. Tehát ha nem cselekszünk, és ha nem cselekszünk, akkor nem fog megvalósulni. Tehát nekem lehet gondolatom, és a legtöbb ember az életében az ötleteit itt cseszi el, hogy vannak ötletek, de nem cselekszi meg. Álom marad, fantázia marad, és nem kezdi el beépíteni a hétköznapjaiba. Mert mindig ilyen nagy egésznek látjuk, mert ugye a kreatív agy az nagy egészben látja a dolgokat. A racionális agy pedig a részletekre látja. És erre van egy nagyon-nagyon zseniális feladatsor, amit a Smart Classic tanfolyamon el tudtok érni majd. Reklámozom magamat, de tényleg azt szándékosan úgy hoztam létre, hogy ezek a kognitív, illetve folyamatok a folyamatokat meg tudja mindenki érteni, és integrálni tudja a hétköznapjaiba. Szóval létrehozni egy gondolatot, a gondolat maga a kreativitás, és az, hogy az anyagba ültetődjön és megvalósuljon, ahhoz viszont cselekedni és rendszerbe kell hozni. És az viszont vannak, amikor az tud kontrollált és struktúra lenni, csak nem mindegy, hogy milyen formában hozzuk ezt létre. Mert lehet, hogy vannak részei a kreativitásnak, amit nem lehet. Most mondok egy nagyon egyszerű példát, a festészet. Van egy elképzelés, van egy vízió. Ugye az, hogy az anyagba öltődjön, azt le kell festeni a festőnek, és láthatóvá kell tenni. Tehát ez ugyanúgy működik minden egyes létrejött gondolat után. Tehát, hogyha te nem fested meg a te víziódat, nem fested meg a te képet, ami eléd megjelent, vagy éppen gondolatként bekúszott a kis elmédbe, akkor igazából azt nem valósítottad meg. Igen, a művészetnek is vannak szabályai. Tehát nem mindegy, hogy hogyan építem fel én azt a festményt, mert hogyha én úgy teszem csak oda, hogy nem követem a művészet szabályait, akkor az nem lesz harmonikus kép. Nem biztos, hogy látványos lesz. Lehet, hogy az én fejemben szép, de hogyha, vagy éppen az ott jól néz ki, de azért azokat úgy kell lehozni, hogy azért az nagy közönség számára vizuálisan befogadható legyen. És ilyen a vállalkozás is. Van egy ötleted, és neked ezt úgy kell lehoznod, úgy kell rendszerbe hoznod, úgy kell szabályszerűen létrehoznod, hogy ez a közönséget számára befogadható és elérhető legyen. Ez így érthető, ahogy így elmondtam, nem tudom. Mindig attól félek, hogy nem érthető, amit mondok. Igen, szerintem érthető. Amit én ebből most így lehoztam magamnak. A válasz erre a kérdésre, hogy vannak-e szabályok, vagy nincsenek, is. Attól függ, hogy milyen szinten állok, hogy mivel foglalkozom, mennyire mélyen megyek bele a kreativitásba. Helyek közel, nem teljesen. Akkor mondok még egy példát, vagy megpróbálom még egyszerűbben elmagyarázni. Tehát van a gondolat, és a gondolat az láthatatlan. Az, hogy a fizikai világban látható legyen, annak valami anyagot, tárgyá kell tennem, mint az írónak a könyv. És ez már szabály. Ott már vannak szabályok, ott már van rendszer. És maga a megvalósítás az már szabályhoz kötött. Abban már vannak szabályok, vannak kontroll, van struktúra, vannak folyamatok, amiket meg kell valósítani. Nekem is ez nagyon nehéz volt, amikor az elmúlt 5-6 évben a szellemi termékem, az nagyon durván intuitív módon érkeztek. Minden egyes oktatásom és minden egyes munkám, az teljes mértékben a kreativitásból született, viszont az elmúlt 1-2 évben már struktúrába kellett ezt rakni. Tehát le kellett hoznom, rendszerbe kellett hozni ezeket az információkat. És ez már viszont ugye hozott egyfajta korlátot, hogy igen, eddig tudok ezzel menni, addig tudok vele menni. Persze maga a terjesztése, vagy a kiterjesztése, az maga nem korlátozott, csak a rendszer maga az. De szabályok nélkül, meg korlát nélkül nincs fizikai világ, meg szabadság sem. Tehát nincsen probléma a korlátokkal, a korlátozottsággal az egészen más. Azzal van már gond. Azzal kell dolgozni. Korlátok itt a fizikai világban kellenek, és ezzel tudjuk a kreativitást behozni ide a fizikai világba. Igen, erre gondoltam én is, hiszen... Jó, okés. Nem tudom, azért ugye a szabály ott van, hogy például
egy könyvet nem adhatok ki úgy, hogy kezdem az első oldalon, aztán az utolsóval, aztán nem tudom, tehát azt is, a könyvet is ugye össze kell raknom, igen. Meg a jogi procedúra, aztán, meg igen, ugye, hogyha festek valamit, akkor nem festhetek nagyobbat, mint amekkora a vásznam. Ugye ebbe itt megvannak a szabályok, keretek. viszont igen, viszont ugye nem tudom, ha összerakom a karácsonyfámat, ott ugye nincsenek akkora szabályok, mert a lényeg az, hogy nekem tetszen, és senki ne fog lekorlátozni, hogy én most 5 díszt teszek fel, vagy pedig 100-at, ha nekem Pontosan. Szabadon gondolkodhatok. Tehát Pontosan, akkor igen. pontosan, akkor ugye igen. Na, így van. Nagyon jó. Ügyes. Igen. Így van, úgyhogy tehát akkor a kreativitás is attól függ, hogy milyen téren működünk, illetve mekkorát alkotunk. Úgy gondolom, hogy ebbe szerintem még egy következő adásba biztos, hogy bele fogunk még menni jobban. Viszont még 2 kérdés eszembe jutott, ami szerintem nagyon érdekes. Az egyikre az előbb már így a vállalkozás terén visszatértél, viszont ez még engem nagyon érdekel, ugye, hogy ismersz, és én állandó káoszban vagyok, és ez a vállalkozásomra ugyanúgy igaz? Jellemző. Igen. Hogy nekem állandó a káosz, hogy ez kreativitással esetleg megfogható, vagy rendszerezhető, vagy inkább ehhez tényleg egy struktúra és rendszer kell, ami nem biztos, hogy összefügg a kreativitással. Én nagyon másképp látlak téged. Én nagyon nem ezt látom benned, hanem pont, hogy neked annyi rendszered, meg túlod van, hogy mit hova kell tenni, meg hova kell írni, meg hogy mivel összefügg, tehát ugye virtuális asszisztens vagy, és hogy neked ott azért a rendszerekre, meg a struktúrákra épül a kis működése, tudod, hogy mikor mit kell használni, és én nem ezt látom rajtad egyébként, hogy te káoszban vagy. Szerintem ezt így valaki rátette azt, hogy te káoszban vagy, és akkor lehet, hogy a gondolkodás, mert egyébként a kreatív gondolkodás, a gondolkodásod, de nem amikor már cselekszel, akkor te abban nagyon precízen pontos vagy, és rendszerben vagy. Na és itt jön be az, hogy amikor az ember először bejön valami kreatív flow állapot, meg kreatív információ, hát nekem van, amikor egyszerre szerintem 150 csatornából folynak az infók. És akkor így abban van egy ilyen hatalmas nagy felhő, ami aztán tényleg káosz, és mert rengeteg információ egyszerre landol nálam, vagy éppen jönnek az ötletek, gondolatok, és akkor így, akkor azt rendszerbe hozni, az már egy másik kérdés. És a káoszból születik a rend. Úgyhogy igen, ez mutatja egyébként a gondolkodásod káosz, az abszolút mutatja a kreatív gondolkodást, de ez része abszolút a kreatív gondolkodásnak. De meg lehet tanulni, ez gyakorlás kérdésem, hogy elkezd szelektálni az információk meg a gondolatok között, és a gondolkodásmódodon, hogyha fejleszted a gondolkodásmódodat, akkor nem lesz ekkora káosz, és ebben a gondolati szintű rendezetlenségedben is előjön valami rendezettség, és akkor az már sokkal könnyebb lesz. Fantasztikus. Hát remélem, hogy tehát tényleg azt érzem, hogy igen, van egy csomó túlom, van egy csomó rendszerem, a virtuális asszisztens dologban ugye ott már tényleg tudom a folyamatokat lépésről lépésre, viszont ugye a többi vállalkozásomban úgy érzem, hogy ugye még nincs meg ez a rendszer, és egy teljes káoszt érzek, de hát akkor ezen dolgozunk. Így van. Azért érzed most ezt, mert a másik már egy teljesen komfortzónán belül van, már teljesen kényelmesen ismered már az utat, és amiket most elkezdtél felépíteni az elmúlt pár hónapban, az egy nagyon új terep. És mindig, amikor valami újhoz érkezünk, akkor ez nyilván azért az ismeretlen, mert új, és nem tudjuk még hogyan elhelyezni magunkat benne. De ez energia kérdése is, meg gondolkodásmód kérdése is, és ez előbb-utóbb ez a kettő találkozni fog, és majd össze fogtok érni, és majd ebben is majd meglátod, hogy szépen lassan ki fog alakulni a rend, és akkor már nem lesz ekkora, most káosznak érzékeled, de ez azért van, mert komfortzónán kívül van, és nem pedig komforton belül. Hát azt hiszem, akkor még volt itt egy kicsit vicces kérdésem, mert eszembe jutott egy kép, egy nagyon régi kép, amikor így Einstein ül az íróasztalánál, és ugye ott van fölötte a gondolatfelhő,
és hát hatalmas káosz, rendetlenség van körülötte, és ugye az volt az írás rajta, hogy csak a kisember tart rendet, a zseni átlátja a káoszt. Tehát akkor ezt úgy gondolom, hogy akkor a nagyon kreatív emberekre is érvényes, hogy ők is szétszórtak. Persze, hogy ajaj, tudnék erről mesélni. Meg a környezetem is, hogy azért így Jézusom, néha azt érzem, hogy egy hadsereg kéne hozzám, hogy én hogy éltem, hogy jutottam el idáig, azt nem nagyon tudom. Mert azért olyan kanyarok és olyan szintű káosz, amit tényleg. De én átlátom, tehát én mindent tudok. Én átlátom, nekem ez teljesen rendben van, úgyhogy csak nincs ezzel gond. Így van, tehát a káosz, igen. Ha már Einsteint behoztad, akkor én is hoznék egy gondolatot tőlem, és még egy picit visszacsatolva az iskolai gondolkodásra, illetve iskolai rendszernek a felépítésére, hogy mennyire fontos lenne, hogy a szellemet kiengedjük a palackból, és ugye a gyerekeket arra tanítom, hogy gondolkodásra, hogy használjuk az agyunkat. Nekem ez nagyon fontos, hogy az agyunk az azért van, hogy használjuk. Nem azért tették csak oda, hogy csak ott legyen, hanem hogy tudjunk értelmesen gondolkodni, hogy legyen meg az a fajta kritikus gondolkodás, hogy kérdőjelezzünk meg dolgokat. Ez nagyon-nagyon fontos lenne, főleg ma a mai világban, és a mesterséges intelligencia világában, ami már tényleg a következő adásnak lesz majd szerintem így nem a következő, hanem majd jó pár adása a következő, hogy minden, ami valóban nagyszerű és inspiráló, olyan egyén teremtett, aki szabadon tudott dolgozni. Ami azt jelenti, hogy ugye mit csinál az iskola? Ott áll a pedagógus a gyerek fölött, és nem engedi, hogy gondolkodjon a gyerek. Nem tud létrehozni a gyerek, nem tud szabadon gondolkodni, mert egyszerűen minden gondolata, minden kérdése le van folytva. Nem kérdezhet, nem szólalhat meg, és az olyan típusú emberek, akik meg aztán magasabb a kreatív intelligenciájuk, azoknak ez nagyon-nagyon le tudja folytani az ő valódi képességeiket, ami feszültséget hoz, ami mentálisan hoz problémákat, ami emocionálisan hoz problémákat, mert szerint gyerekek, emberek elkezdik elhinni, hogy akkor ők nem alkalmasak semmire se. Miközben ez nem igaz. Tehát a szabad gondolkodás az mindenkinek az alapjoga. Kellene, hogy legyen. Én ezt most törvénybe hozom. És pont, szóval mindenki, aki kreatív, az csak így engedjétek ki a szellemet a palackból, mert én azt gondolom, hogy nem azt gondolom, hanem tudom is, hogy a kreatív ember ő jól van, jól érzi magát. Mi nem bántunk, nekünk nincs igényünk arra, hogy irigyek legyünk, nincs időnk arra, hogy irigyek legyünk, hogy féltékenyek legyünk, hogy bántalmazzunk másokat, mert mi alkotunk. Mi az eredeti természetünkhöz kapcsolódunk, és ezáltal nincsen bennünk, genetikailag hiányzik belőlünk a bántalmazás és a másiknak a manipulációja. Nem az a szándékunk, hogy ártsunk, hanem az, hogy valami értéket teremtsünk, és valami nagyobbat hozzunk létre az embereknek. És szerintem, hogyha és mivel ez minden egyes emberben ott van, ezért a mai elvadult világban, és ezt szeretném így zárószóként így mondani, hogy ez nagyon-nagyon fontos lenne, hogy ebbe a káoszban és ebben a megosztottságban, ha elkezdünk kreatívan tevékenykedni, elképesztően sok kutatás, megfigyelés van már ezzel kapcsolatban, hogy sokkal boldogabbak, sokkal kiegyensúlyozottabbak azok az emberek, akik kreatívak, mind akik nem foglalkoznak kreatív tevékenységekkel. Igen. Hát, tényleg azért még rengeteg kérdésem lenne, és még szerintem tényleg órákig tudnánk beszélgetni erről a témáról, de azt hiszem, hogy ez itt tényleg egy nagyon szép zárószó volt, és én nagyon örülök, hogy tényleg, hogy nekiártunk belemenni ebbe a témába, és tényleg így a felszínt egy kicsit megkapargattuk, és remélem, hogy mindenkinek kedvet adtunk ahhoz, hogy egy kicsit önmagába nézzen, és esetleg gondoljátok ki, hogy bennetek mennyi kreativitás
lakozik, illetve hogy mi az, ami még a felszínre hozható, és hogy nektek az életetek milyen terén tudna segítséget nyújtani. Úgyhogy ehhez bármilyen kérdésetek van, vagy valamit szívesen megosztanátok velünk, akkor azt írjátok meg nyugodtan, hogyha pedig kedvet kaptatok ahhoz, hogy fejlesztétek magatokban ezt a képességet, akkor Reni honlapján a smartardforyou.hu vagy .com .hu de megtaláltok a leírásban, ott pedig találtok online tanfolyamot, részletes leírásokat, információkat a különböző készségfejlesztő dolgokról, ugye? Jól mondom? Igen. És ezek akár már 5 éves kortól is alkalmazhatók, úgyhogy nézzétek meg Reni honlapját, hogyha kedvetek kaptatok ehhez a dologhoz, és tényleg, hogy szeretnétek ti is akár a hétköznapokban könnyedebben élni, és beilleszteni néhány dolgot a hétköznapokba. Hát nagyon szépen köszönjük, Reni, és nektek is köszönjük, hogy itt voltatok. 2 hét múlva találkozunk egy újabb érdekes témával. Addig is vigyázzatok magatokra, sziasztok! Szép nyarat nektek addig is, sziasztok!